Érém! Mene! Ugye elvitték mindent, még most, amikor bőrke sem marad. Darabok beled, Ja. jobb is, mint egész. Leszettem a füstre, oda vittem mindjárt a konyhára, vitték is. Ő volt írva kinek 5 kiló kő, 2 kiló. Rém! Hát ugye akkor egy jobban bírt, már sofőr voltam a TS-ben. Igen. 35 évig. Igen. Aztán úgy szívingpartust kaptam, tüdőmbóri aztán. Már voltam a túlvárban. Ja! Hogy me! Hogy me! Újra élettem. Hogy me! Netto! Netto! Netto!